Üdvözlök mindenkit a Berki Bél csatornán, ez itt az építési tudományok sorozat, azon belül is a favázakkal foglalkozó 3 részes videósorozat, aminek az első részét láthatjátok, ahol azt fogjuk megnézni, hogy hogyan is építettük meg. Itt a mögöttem látható kis makettet, arra fog fényderülni, hogy hogyan lehet pallóból házat építeni. Ezt fogjuk megnézni. Tartsatok velem, megéri, ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok föl. Itt van ez a kis épület makett, egy favázas épület részleges megvalósítása. A tetőnek meg van csinálva egy része és 2 fal teljes benne. A hátsó rész nincs megcsinálva, azonban mindent meg tudjunk rajta mutatni, hogy épül föl egy épületnek a vázszerkezete. És aztán később majd megmutatjuk, hogy hogyan is készültek el ezek a falak részletesen, de most végigmegyünk, hogy hogyan is néz ki egy ilyen észak-amerikai módszerrel és ausztrál módszerrel készült épület. A falszerkezet nem tartalmaz klasszikus fakötéseket, csapolásokat vagy lapolásokat, az elemek tompa illesztéssel, egyszerű ütköztetéssel kapcsolódnak egymáshoz, a rögzítés jellemzően speciális faváz építőszögekkel történik. A váz önmagában nem elég merev, ezért szerkezeti falapú panelekkel vagy Ferde András kereszttel biztosítjuk a szükséges merevséget. Ez itt egy vázszerkezet, ami majd be lesz borítva valamilyen lemezborítással, ez a fal is, a tető is, és van egy ablakunk és egy ajtónk. És akkor nézzük meg, hogyan épül fel egy ilyen vázszerkezet. Mindig van egy alsó palló, ami végigfut az épület teljes kerülete mentén, hogy ez itt körbe menne, hogyha úgy építettük volna meg. És mindig van 1 vagy 2 darab felső palló, amik a következő szint, vagy a tetőnek a terhét viselik. Ezt hívják bottom plate-nek angolul, ezt meg top plate-nek, és van az upper top plate, ez a felső palló, és a lower top plate, ez meg az alsó felső palló. És akkor vannak a függőleges tartóelemek, ezek veszik föl a gravitációs terhelést, ezeket úgy hívják, hogy stud angolul, vagyis függőleges tartó. És akkor ami még érdekes itt, hogy hogyan kell a nyilászárókat kialakítani. A nyilászárók mindig jobb és a bal oldalán van 1, 2, 3, 4, 5 darab úgynevezett főtartó, king stud angolul. Attól függ, mekkora az áthidaló, ez az IRC-ben benne van, az International Residential Code-ban, vagyis a nemzetközi civil építkezési kódban benne van, hogy hány darab kell legyen a king studból. A 2 között van mindig valamiféle áthidaló, ezt megnézzük, hogy ez hogy épül föl. És azt mindig alátámasztja egy úgynevezett tartó függőleges oszlop, ez a jack stud angolul. Ebből is minimum 1, 2, 3 szokott lenni. Érdekes, hogy nő az áthidaló, 3-nál nagyjából a kódban, az építési kódban megáll a jackeknek a száma, de a kingeknek még tovább nő. És akkor ezt ugyanígy megláthatjuk az ablakok mentén is, és mivel nagyon kicsi ez az áthidalás, van 1 darab king és 1 darab jack stud, ami ezt alátámasztja. És akkor ami még az ablaknál érdekes, az az, hogy mindig van egy úgynevezett szil, a párkánya az ablaknak, amit alátámasztunk jobbról-balról. Nem kell, hogy teljes hozban lemenjen, hiszen ez már semmiféle terhelést nem kap, és akkor ez itt meg egy ilyen kis csonka palló. Na most azt kell tudni ezről a palló kiosztásról, hogy 50 centis rendet követünk mi, tehát 50 centinként kell legyen egy palló benne, függőlegesen, ami igazodik az OSB tábla hosszához, ami 2 méter 50 centi, tehát 50-es inkrementumokra felosztható, tehát ha fektetve tesszük rá az OSB-t, ahogy ezt ezen az épületen is csináltuk, akkor az 50 centis kiosztás az tökéletes, erről majd részletesebben később. És akkor egy olyan fal, amin nincs áthidaló, az így néz ki. Ez pont 1 méter hosszú, ezért van benne pont 50 centinél középen egy függőleges tartó, és ebben a falban megnézhetjük, hogy milyen a fal kapcsolat tipikusan egy amerikai épületben. Ez úgynevezett kaliforniai sarok, California Corner, mikor 2 pallót elalakban összeillesztünk. Ez itt lehetővé teszi azt, hogy
az egyik falat a másikhoz nagyobb felületen hozzá tudjuk csavarozni, szögelni, és még plusz felületet ad a belső gipszkarton burkolatnak. Egy ilyen fal úgy épül föl, hogy belülről gipszkartonborítást kap, kívülről USB-t és azon valamiféle homlokzati befejezést, vakolást, egyéb módszereket, és a kettő között meg hőszigetelés van. Mindig szögelnek, ritkán csavaroznak, a szög adja strukturálisan az épület erejének a nagy részét, néhol szükséges csavarozni is, ezekre majd később kitérünk. Ami még érdekes lehet magyar szemmel, hogy a tető ugyanezt a kiosztást követi, vagyis pallóból van a tető, nem gerendatetőt építenek, hanem pallótetőt, ami szintén követi ezt a 50 centi körüli kiosztást, attól függ, melyik falépítő módszerről beszélünk az USA-ban, és akkor a pallók általában így ülnek rá, ezzel a madárcsőr kivágással ülnek rá a felső palló tetejére, és akkor van középen valamiféle gerenda, vagy bridgeboard, vagy bridge beam, ez a gerinc gerenda, vagy gerinc palló, ugye attól függően, hogy ez teherhordó vagy nem, hogy ez gerendának vagy pallónak hívjuk. Ha nincs összekötve még valamilyen egyéb módon a fal teteje egy gerendával, vagy valamiféle pallóval, akkor az ilyen irányú terhelés, amit a tető lefelé húzná, az szétnyomná a falakat, ha ez nem lenne teherhordó. Viszont ha a falak össze vannak kötve valamiféle plafon gerendázattal, akkor nem szükséges alátámasztani a tetőn a gerincgerendát, és akkor hívják ezt gerincpallónak angolul, hiszen akkor az ilyen irányú, lefelé irányulható erő nem tudja a falakat szétnyomni. Ez a különbség a kettő között. Nekünk ugye most itt nincs beépítve semmiféle plafongerenda, ami össze tudná fogni a falakat a szétnyomás ellen, tehát ez itt teherhordó szerkezet kéne legyen, amit valahol le kell támasztani az óromfalak mentén, és valahol középen, hogyha ez egy nagy tető. És akkor még itt az áthidalókról érdemes beszélni. Ez az úgynevezett box header, vagyis dobozolt áthidaló, ami azt jelenti, hogy nem tömör, azért, hogy lehessen bele hőszigetelést rakni. Tehát van egy felállított palló és egy lefektetett palló. Általában az az anyag, amit így felállítunk, az nem fűrészáru szokott lenni, hanem valamilyen mesterséges faanyag, mert az nagyon méretstabil, ezért sokkal jobb és sokkal vékonyabb is elég belőle. Tehát valamiféle LVL vagy egyéb mesterséges faanyag, általában LVL, és akkor ide sokkal több szigetelő anyagot be lehet tenni, de táblás habos anyagot szoktak betenni, XPS-t vagy ahhoz nagyon hasonló anyagokat, még ide a gipszkarton alá. Tehát ez itt minden egyes ilyen tartó egy hőhíd itt a szerkezetben egyébként, hiszen sokkal rosszabb a hőszigetelő képessége, mint annak a szigetelő anyagnak, ami belekerül a falba, ezt kell a külső szigeteléssel ezteket a hőhidakat feloldani. Ez 50 centi lesz a falmagasság a demo falba. Legjobb dolog benne, hogy a jobb oldalon van a motor. Jobbkezes embereknek mindig látom a pengét, miközben vágok. A másik, hogy jobb és a bal oldalán is tud vágni. Itt van a két jel a 0 fokba vágáshoz. És mindegy, hogy melyik oldalon állok. Ja. Attól függ, melyik a megmaradó oldal. Ha ez. Akkor ha a bal oldal megmaradó oldal, akkor a jobb oldalát kell vonalra éreszteni. Ha ezt szeretném megmaradó oldalnak, vagyis ahonnan kijön a penge vastagság még leesik, akkor a bal oldalt. Arról szeretnék egy kicsit beszélni, hogy hogyan is épülnek föl ezek a USA, észak-amerikai stílusban épült favázas épületek. Azt kell róla tudni,
hogy nincs benne sehol csapolás. Teljesen csapolásmentesen lehet nagyon gyorsan ezért megépíteni a favászszerkezetet. Nagyjából így néz ki egy falszerkezet lefektetve. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ez így áll ebbe az irányba, majd mindjárt összeszögelem és megmutatom, hogy ez hogy is néz ki. Az a lényeg, hogy valamilyen kiosztásonként vannak benne ilyen függőleges tartók. Ez a fal teteje, itt van benne 2 darab palló fölül, ez mindig 2 szokott lenni, vagy 1, attól függ, hogy milyen építési módszert használnak, és alul mindig 1 palló, ez van egy összeszögelve és felállítva. És ehhez utána kap valamilyen borítást, mert ezt ki kell meredíteni. Ez a kiosztás, ez az USA-ban mindig igazodik a kapható építőanyagok hosszához. Ez mindig 16 incses inkrementumokban érhető el az OSB, gipszkarton, stb. Tehát minden ehhez igazodik. Így vagy 16 incsenként, ami 41 centi, vagy 24 incsenként, ami majdnem 60 centi kiosztást szoktak alkalmazni. Magyarországon az OSB az 50-nel osztható a hossza, a hosszabbik irányba, és a gipszkarton is fektetve 50-nel osztható, ezért Magyarországon a legpraktikusabb kiosztási méret az 50 centi, ami pont közte van az USA-nak a kiosztásának. Ez az 50 centi azért legitim szám, mert a Magyarországon kapható pallók vastagabbak, mint az USA-ban kapható pallók. A 2x4 colos pallóból az USA-ban egészen 2 szintes házig lehet építkezni, de ez valójában sokkal keskenyebb és vékonyabb is, mint az 5x10, mert az csak a nominális méret. Ez a 2x4 szól, ez azt jelöli, hogy mennyi volt a szárítási procedúra előtt. Valójában ez ilyen 3,5x 9 centi körül van. Na most a magyar palló méretenél vastagabb, mind az 5x10 és az 5x15, az valójában annyi, az a valódi méret. Ezért nem is beszélve arról, hogy az Európában kapható, vagy Magyarországon is kapható lucfenyő, ami a Norway Spruce fafajta, az nagyon erős fa típus, összehasonlítva más egyéb fafajok, amiből az Észak-Amerikában építkeznek. Tehát ez az 50 centi nagyon jó vászkiosztási méret minden szempontból. Akkor mindig úgy indul a folyamat, úgynevezett layout, vagyis vászkiosztás, terve az alapján megfogjuk az alsó pallót, ezt kirakjuk vele a teljes épület alsó részét, és följelöljük rá az összes palló helyét. Ilyen X-ekkel, meg satírozásokkal. Tehát ez az X vonal azt jelenti, hogy erre felére kell tenni egy pallót. Majd megfogjuk a felső pallót, és ezt átrajzoljuk rá. Ez a legalapvetőbb eszköze egy észak-amerikai ácsnak, ementén lehet vágni, ezzel lehet jelölni, ezzel lehet az összes szöget megmérni a tetőn, automatikusan kiadja. Tehát ez úgynevezett Speed Square a neve, több gyártónál is van elérhető. Ez a Swanson, ez a legelső, aki ilyet forgalmazott, ez a legelterjedtebb. És meg lehet venni az eBay-en metrikusan is, nem csak incseset. Ez a Milwaukee-nak a tavaly megjelent faváz építő 20-22 fokos szögelő, síktáras szögelője, amilyen szöget ezekbe teszünk. Ez itt a Magyarországon kapható hikoki horganyzott, ragasztott, gyűrűs faváz építő szög, ami 22 fokos, tehát pont ebbe való. Így. Én most csak 2 szöggel rakom ezt össze, mert ez csak egy demonstrációs fal lesz, és nem akarok pazarolni. Mindig hátra kell tenni a kezünket, mert a szög kiugorhat bármilyen irányba.
ezt a falat építjük, ezt itt, és itt ki fogjuk alakítani ezt az úgynevezett kaliforniai sarkot, amikor kap egy plusz merőleges pallót a két sarok, amihez hozzá lehet szögelni majd a másik falat. A sarokba, hogy a képen láthattuk, és beszögeljük a helyére őket. Láthassuk, hogy ez mit jelent. Tehát amikor innen folytatni akarjuk majd a másik falat, így, akkor egyrészt ezt van mihez szögelni, másrészt a gipszkartonnak is adtunk egy szögelő felületet itt belül, ezt majd láthatjuk később részletesen. Ezt a falat félre rakom, és elkezdjük építeni a nagy falat, amiben az ajtó és az ablak lesz.